Szívből kívánom magunknak és mindazoknak, akik a magyar kultúráért felelősséggel tartoznak, akik nem kis erőfeszítések árán teszik a dolgukat, hogy a mai nap igazi ünnep legyen, azzal a tudással és szent meggyőződéssel, hogy amit teszünk, azzal nemzetünket, jövőnket szolgáljuk. Szeretettel köszöntöm Önöket itt a Szabó Magda Művelési Ház és Könyvtárban, a Magyar Kultúra Napja alkalmából ünnepi gondolataimat. Hát, amit én most mondani szándékozok, szerintem annál ünnepélyesebb nem lehet ebben a helyzetben egy polgármester szájából. Úgy gondoltam, ha már egy színész lehet polgármester, akkor egy polgármester miért ne lehetne néhány mondat erejéig színész. És a Magyar Kultúra Napja alkalmából fogadják szeretettel Ady Endrétől a Muszáj Herkulest. Döltömre tök magjankók lesne. Úgy szeretnék gyáván kihújni, de meg kell maradnom Herkulesnek. Milyen hígfejűek a törpék. Hagynának egy kicsit magamra, Krisztus úgysem magam megtörnék. De nyelvelnek, zsibongnak, űznek, s nekihajtanak önvesztükre, mindig új vitnek, dalnak, s tűznek. Szeretném már magam utálni. De Isten, ők is utálnak. Nem szabad, nem lehet megállni. Szeretnék fájdalom esetten szökni, bújni, fájni. De hogy ez a csűrhe ne vesse. Szegény Muszáj Herkules, álom győzöm a harcot búsharaggal, s késik az álmom s a halálom. Sok senki, gnóm, nyavajás talmi. Jó lesz egy kis hódolás és csönd. Így nem fogok sose meghalni. Mátraalján falu szélén lakik az én öreg néném. Melegszívű, dolgos, derék, tőle tudom ezt a mesét. Tulajdonképpen a Jónás könyve volt meg először a fejemben, és aztán ahhoz kellett szerkeszteni elé egy olyan anyagot, ami már bocsánat, hogy ezt mondom, de ilyen slágerverseket, mint például Anyám tyúkja, a Családi kör, Nem tudhatom, Eszmélet, Boldog szomorúdal, Ady versek, aztán, és akkor így kijött ez a 70-75 perces est. Ebben vannak tényleg közismert slágerversek is, meg vannak ritkán hallható versek is, Adytól például. Meg hát a Jónás könyvét sem hallgatják az emberek minden nap úton útfélen. Pendül a kapamost, letevé a gazda. Csíkos talisznyáját egy szegre akasztja. Kutat az apró nép, örülne, ha bennem madár látta, kenyér darabocskát lelne. Rettenve sikolt fel, amelyik belé nyúl, jaj, valami ördög, vagy ha nem, hát lesz öröm, aludni se tudnak az éjjel, kínálják erősen káposztalevéllel. Meghívtak ezzel a Jónás könyvével a Semmelweis szalomba, hogy mondjam el, orvoskongresszus volt, és volt vagy 30-40 külföldi orvosprofesszor, azok is ott ültek az első sorba, és utána azt mondták, hogy
ők egy büdös szót nem értettek ebből, de hogy ennek a nyelvnek valami csodálatos zenéje van, azt viszont fölfogták és hatott rájuk, és egyszerűen magával ragadta őket. Az idős fiú is leteszi a könyvet, figyelmes arcával elébb görnyed, és mihelyt a koldus megáll a beszédben, meséljen még egyet, imádkodik szépen. Nem mese az, gyermek, így feddi az apja. Rátekint a vándor, és tovább folytatja. A kerepesi közönség mennyire fogadta be, hogy látta, mennyire élt együtt az előadással? Abszolút, abszolút. Ők is csodálatos nézők, közönség voltak. Tényleg, hál' Istennek ez a tapasztalatom országszerte. Hogy, ahogy mondja is Arany János, hogy néma kegyelettel függenek a szaván. Tényleg itt is ebbe volt részem, hogy nagyon nagy odafigyeléssel és állítattal hallgatták ezeket a tényleg csodálatos verseket. Udvaron fehérlik szőre egy tehénnek. A gazdasszony éppen az imént fejé meg. Csendesen kérődzik, igen jámborfajta, pedig éhes borja nagyokat döf rajta. Ballag egy cica is, bogarászni restel, óvakodva lépked hosszan elnyújt testtel. Megállt, körülnéz, most kapja hirtelen egy iramodással a pitvarba terem. Miért jó az, hogyha az ember sok verset tud fejből bármikor bárkinek elmondani? Hát, amiért olvasni is jó. Én is azt szoktam mondani az unokáimnak, meg a gyerekeimnek is azt mondtam annak idején, hogy ha elolvasol egy könyvet, ha megtanulsz egy verset, onnantól kezdve az már a saját mozid megy, a saját filmedet, mert látod az Alföldet, a aranykalácsszalékes rónaságot, tehát megjelenik egy kép, hiszen itthon vagyunk, ahogy Radnóti mondja.